Üdvillő módon mindenkinek! Érkezett egy háromfázisú autótöltő, hát ugye ebből a nagy csoda nincs, láttunk már ilyet, nem is egyet, de igazából ilyet mégse láttam. Ugyanis ez annyira olcsó, hogy már bűn, szó szerint. Én nem is értem egyébként, hogy lehet ilyen olcsón adni. Nagyon fontos, hogy kettő méretben lehet vásárolni, az egyik az 4 méter hosszú kábellel van, a másik az 10 méter hosszú kábellel van. Ami hozzám érkezett, az a 10 méteres, de maga a töltőfej az ugyanaz lesz, tehát maga a tudomány, ami itt csinálja nekünk úgymond a töltőáram beállítást, az technikailag ugyanaz lesz, meg a töltő csatlakozó is nyilvánvalóan ugyanaz lesz. Hát kíváncsi vagyok, hogy minőségben mennyibe tér el a másiktól, amit már láttam. Na látjuk, hogy valóban egy töltő van benne. Egy egyszerű papírdobozba érkezik. Semmi csicsa, gyakorlatilag. Szimplán csak maga a töltő, és egy darab manuel. Na de itt a töltő a lényeg, ugye. Szépen be van csomagolva egyébként, ilyen bubis fóliába, hogy ne sérüljön meg a dolog. Kapunk egy ilyen kis gumidolgot rá, ügyesen ott van szépen a 3 fázisunk, a védőnk, a nullánk, természetesen a kis pilotjel, stb. És itt már írja is nekünk, hogy 3 fázis, 16 amper, 485 AC. Természetesen 3 fázisú dugvilla, 16 amperes. Itt van a tudomány, gyakorlatilag egy ilyen érintőgomb van rajta, nem fizikai, tehát szó szerint érintő. Alatta nyilván ott lesz a kijelző, még fóliás, vadonatúj. A készülékház műanyagból van, egy egyszerű kis ilyen fényesebb műanyag. Hátoldalon egyébként itt van nekünk a kis leírásunk. Ugye, hogyha itt valami történik, akkor így egyből meg tudjuk nézni, hogy mi történt. Leírás szerint tud 6, 8, 10, 13, 16 amperes beállításon üzemelni, és ugye itt még opció egyébként a 20, 24, 32, de nem ennél a modellnél, ugyanis ez 16 amper maximum. 480 volt van egyébként bepipálva, tehát ugye 400 voltra gondoltak nagy valószínűséggel. Van neki egy kis akasztója, tehát ugye fel is lehet akasztani, hogyha úgy gondoljuk. Nyilván egy fix telepítésnél fontos ez a dolog. Hát ez a hordozhatóságról szól, hogy úgymond egy kis egyszerű dolog, és hordozható is, bár 3 fázis mindenhol nincs, azt meg kell jegyezni. Hoztam ide egy 3 fázisú hosszabbítót, és akkor nézzük, hogy mi történik, hogyha adunk neki egy kis villanyt. Miután csatlakoztattuk a hálózathoz, láttunk különböző információt ezen a kis eléggé apró kijelzőn, úgy mint 13 fok, 12 volt, nincs csatlakoztatva autóhoz, van védővezetőnk, itt L1-től L3-ig már közben megmutatta itt a feszültséget, úgy látom most 2 fázis között mutatja, 396 volt per pillanat. Láthatunk itt egy 16 amperes feliratot, ez nyilván a töltésbeállításra vonatkozik. Időzítő funkció, hogyha később akarnánk indítani a töltést, és van egy számlálónk is, gondolom, hogy ez gyűjti akkor a kilovattórákat, tehát láthatjuk, hogy hány kilovattórát töltöttünk már be az elektromos járművekbe, amihez használtuk ezt a töltőt. Tehát akkor van itt nekünk egy kis gombocskánk még itt alól, na nézzük meg, hogyha egyszer megérintem, akkor nem történik semmi. Elvileg, ha hosszan megnyomjuk, akkor itt beléptünk a menübe, és egy másik érintésre ki tudjuk választani, hogy Power, és akkor hosszú érintéssel tudunk tovább lépni, itt tudjuk beállítani magát a töltőáramot. Ja, és akkor hosszú érintéssel tudjuk kiválasztani. Ja, na értem én, akkor most már ezt így a menübe lépkedünk, hosszú érintéssel belépünk, itt pedig már csak rövid érintésekkel tudjuk a töltőáramot babrálni. Na hát lássuk, akkor maradjunk 16 amperen. A másik hely, az pedig a time.
Tehát ez az időzítő akar lenni. Itt meg ugye tudjuk az időzítést, hogy mennyi idő múlva induljon el a töltő. Hát lássuk, hány óráig támogatja. Hát 10 órás. Mindösszesen 10 órás. Nyilván, ha 0-0-ra van állítva, akkor nincs időzítő, ahogy csatlakoztatjuk a töltőt, azonnal elindul a töltés. Recsegős, ropogós telünk van. Kihúztam itt nagy nehezen ezt a kábelt. Alig bírtam kisimogatni. Kihoztam a tőt is természetesen. A tőn azért van rendesen kábel. Hát arra nem panaszkodhatunk, hogy nem ér el oda, ahova kell. Bűseik zavara minden irányból. Na de, hadd lássuk, hogy mit mutat itt a készüléke. Hát 16 amperes beállításra van most nekünk itt téve. Talán így még látszik is belőle valami. 0 kW, stb. Rendben van a védő továbbra is. Na, akkor én csatlakoztatom, most akkor hadd lássuk, hogy mit mond. Egyáltalán fog tölteni ez az autó, mert olyan hideg volt, hogy szerintem -38 fokos az akkumulátor alsó hangon. De valami történik, hallod. Valami történik, azt mutatja, hogy tölt. Már lássuk akkor, hogy mi a stájsz. 308, 9,6, 9,7 kW, 9,9, 10,2, szép lassan emeli felfele. Na megyen, ezt kérem szépen. És megjelent a konnektor ikon mellett egy ilyen kis pipa, egy kis dugvilla mellett, jobb oldalt fent. És akkor szépen számolja itt a bemenő kilovattórákat is. Nagyon baba. Na, hadd teljen szépen csendbe, aztán meglátjuk, hogy minden rendben lesz-e, stb. Hiva nem igen lesz. Egyébként valami foszforeszkálásról beszélgettek a leírásba, de én nem tudom eldönteni, hogy most ez valóban foszforeszkál, vagy csak úgy tűnik. Ebbe a csikba. Na egyébként jóslat szerint 3 óra és 25 perc. Hát töltöttem már az autót már máskor is, úgyhogy akkor is így töltött egyébként 64 km/h-val. Nagyjából ilyesmi százalékról töltöttem akkor is. Na, jó. Hadd teljen szépen csendbe. Hát a napunk az jó alacsonyan jár. Na de a lényeg az, hogy konkrétan nézzük meg, hogy hanyadán állunk. Oda fókuszál. 31,3 kWh, 3 óra és 10 perc. Ugye tartjuk ugyanezt a töltési sebességet, amit megindítottunk. Na de lássuk, hogy hol járunk, mert azt ígérte az autó, hogy 3 óra és 25 perc körülbelül. Na lássuk, hogy hol tart. Na hát a becslés szerint még egy fél óra. 89%-os a töltöttségünk, 244 a megtehető. Na ez nagyjából szerintem megfelel a valóságnak, és nem is kell bele több, mert mi a francnak tehetjük több. Megnyomjuk ezt a gombot, és akkor ki tudjuk húzni a töltőt. Na, jó szuperál ezek is valami. Állítólag az ilyen foszforeszkálós valami, tehát ilyen sötétbe világítós. Hát még jobban recsegős, ropogósabb lett a tél, mint volt. Viszont kihoztuk a tőt újra, 16 amperes beállítás mellett. Megnézzük, hogy mit csinál egy Teslával. Azért ezt illene úgy tölteni, hogy rendesen, nem pedig len csak ilyen 5-6 amperrel. Szóval megnézzük, hogy elindul a töltés egyáltalán, vagy nem. Na, lássuk itt a zöld, tehát akkor azt jelenti, hogy elkezdett tölteni. Nézzük meg akkor, hogy mi történik itt, ha nem töröm ki a nyakamat. El is indult szépen, és most kezdi emelni a teljesítményt, amint azt látjuk. 4,7, 5. Ez szép lassan emeli fel. Hát a Tesla azért Tesla. Nincs mese. Lehet itt mondani órákat, hogy ilyen, meg olyan. Minőségi holmi. Nézzük, mit mutat a műszerfal. Kérem szépen, azt mutatja, hogy tölt. 60%-ról indítottuk a töltést, és per pillanat
ott van, visszaigazolt a 11 kW-tal töltünk, ilyen 4 óra a teljes feltöltés nagyjából. Lehet, hogy lesz az 5 is. Na de most nem ez a lényeg, hanem az a lényeg, hogy ez egy nagyon szép autó. Nagyon-nagyon menő autó. Kicsit be kell zárni jobban. Hát örvendek azért, hogy ilyen vendéget is tudok fogadni. Alapvetően a töltő nagyon szépen működött. Ugye 10 méteres és 4 méteres kivitelben is kérhető egyébként. Én azt mondom mindenkinek, hogy ha szüksége van a hosszú kábelre, akkor mindenképpen a 10 méterest válassza. Hogyha nincs szüksége a hosszú kábelre, akkor egyértelmű, hogy 4 méteres a nyerő, és ráadásul sokkal olcsóbb egyébként. De a 10 méteres sem mondható nagyon drágának. Hát nézzétek meg, hogyha valakit érdekel. Én azt mondom, hogy teljesen használható kategória, semmi különbséget nem érzek a drágább és az olcsóbb között. Csatlakozhatod és tölt. Jó, itt applikáció nincs, meg ilyen különböző csicsa. Az van, hogy beállítod, hogy mennyivel töltsön, és tölt. És teszi a dolgát. És mi kell még? Hát sok napfény. Az kéne nagyon. Az nem nagyon van, de azért érezhető a különbség, hogy 3 órát feltöltünk egy autót. Normál körülmények között meg lehet, hogy 5-6-7-8 óra lenne. Tehát itt azért jelentősen lerövidíthető 3 fázissal a töltési idő, úgymond. Ha tetszett a videó, nyugodtan dobhatsz egy lájkot. Következő videóig is. Na csá!